Mezőfalva augusztus 3-a, Igen. vasárnap, délelőtt itt vagyunk Mezőfalván, Petes Bálint önkormányzati képviselő van velünk a határban. Mezőfalván óriási a felháborodás az utóbbi időben, óriási mértékben megnövekedett fermentlé bűz miatt. Úgy néz ki, hogy fellázad a falu. Petes Bálint a témát legjobban ismerő önkormányzati képviselő fogja nekünk elmondani az előzményeket, hogy mi ez tulajdonképpen, hogy kezdődött és hol tart ma. Okay. Hát az a baj, hogy én sem ismerem sajnos kellőképpen a témát, és az egész fellázadás vagy harag a faluban azért ébredt, amit én a legelejétől mondok, hogy a legeslegfőbb problémánk a bűzhatáson kívül az, hogy nem tudunk igazándiból semmit. Én lassan most már 2 évvel ezelőtt is azért szólaltam fel a testületbe is, amikor még csak hírek szivárogtak arról, hogy itt valami ilyesmi fog történni, hogy kezdjünk el mi önkormányzatként is kommunikálni mind a lakossággal, mind az érintett cégekkel, hogy legyen egy tiszta kép, mert az látható volt előre, hogy lesz súrlódás a cég és a falu lakói között, mert azért sajnos ez tudható volt előre, hogy ez büdös lesz, ez egyértelműen büdös lesz, és az, hogy hallgatunk és nem szólalunk meg benne, ez a lehető legnagyobb bűnünk igazándiból, és ezzel csak hergeljük a lakosságot. Amit tudunk az az, hogy ugyebár itt mögöttünk, a laktanya mögötti részen egy ilyen, hát innen egy 2 kilométerre van 3 darab lagunának nevezett fermentlé tároló, ahova a Pannonia Bio gázüzemének a melléktermékét, ezt a fermentlét hordják. Jelenleg most itt ezen az úton tudunk beszélgetni, de az is egy nagy probléma, hogy ez a fermentlé, ahogy ide jut, kb. 160 000 köbméter, ez hatalmas nagy kamionforgalmat jelent ezen az úton, ahol azért általában pár évvel ezelőtt még ilyenkor vasárnap bicikliző családok, meg futók voltak. Ezt sajnos a kamionok elüldözték. De ez egy szűkebb rétegnek a problémája, ami az egész falut érinti, az a szakhatás, ami most már sajnos kimondható, hogy teljesen rendszeressé vált. Nagyon változó az eloszlása, tehát ilyenkor, amikor elkezdik a terítést, nem intenzívebb lesz, hanem több helyen lesz egyszerre érezhető ez a szag, mert én, mint képviselő, meg a témával ugyebár foglalkozó képviselő, nagyon sok megkeresést kapok, és látom, hogy egyik nap a falunak a nyugati széle, másik nap a falunak a keleti széle kapja meg a büdöst, de a büdös azért mindig velünk van. És hát azért ez ellen valamit tennünk kellene mindenféleképpen. Milyen lépések történtek idáig? Hát a tavalyi tehát a tározó építésekkor is az elkezdették feltölteni, akkor is bár a szakadás már elég jelentős volt. Ekkor nagyon sok bejelentés érkezett hát hozzánk képviselőkhöz is, meg a Fehérvár megyei kormányhivatal környezetvédelmi hatóságához, akihez tartoznak az ilyen szakhatások. Ekkor egy helyszíni szemlét is tartott a környezetvédelmi hatóság, amit mi az ilyen közérdekű adatokban látunk, ugye bár itt sem kaptunk, tehát a cégtől nem kaptunk semmilyen tájékoztatást arról, hogy például náluk egy ilyen ellenőrzés van, de tehát volt egy ellenőrzés, aminek a során megállapította a hatóság, hogy igenis szakhatás van a településen, és kötelezte a céget arra, hogy ezt a szakhatást szüntesse meg, és a technológiai leírásnak megfelelően végezze ezt a munkát, amire engedélyt kapott. Megállunk egy pillanatra, majd amíg megnyitották. Jó. Tehát, hogy ott tartottunk, hogy milyen intézkedések történtek idáig. Volt már egy lakossági fórum. Hát kettő lakossági fórum is volt. Az első lakossági fórum tavaly nyáron volt, amikor ugyebár ugyanilyen intenzív volt a szag, vagy hát pontosan még nem tudjuk, hogy idén mennyire lesz intenzív, de erre majd később kitérek. Akkor volt egy lakossági fórum, amin azért nagyon sokan jelen voltak, és nagyon sokan szóvá tették a gondjukat. Elnézést. Meg utána volt egy ősszel is, amikor ugyebár az őszi terítés során szerencsére nem volt olyan intenzív a szakhatás, ezért az viszonylag érdektelenebb volt, mint az előző. A hatósági eljárások úgy állnak, tehát nem hivatalos információkról beszélünk, még egyszer elmondom, hogy ez a legeslegnagyobb baj ennek az egész ügynek, hogy
hogy nincsenek hivatalos információk, mert itt igenis nekünk, mint hivatalnak is meg kéne szólalnunk, nekünk is keresni kéne ezeket az információkat és megosztanunk a lakossággal, tehát nem hivatalosan elvileg az első környezetvédelmi hatóság eljárását hatályon kívül helyezte a veszprémi törvényszék. Én ezt nem találtam meg, mivel a törvényszéknek az ilyen közigazgatási eljárásai tehát nem nyilvános adatok, nem lehet így keresni őket. Idén tavasszal, ahogy elkezdett érkezni a szag, pontosabban nem a szag érkezik meg, hanem hogy elkezdjük mi kinyitni az ablakokat, mert azért folyamatosan nézem, nem a szag miatt, hanem a madarak miatt járunk ide erre a részre, mert nagyon sokféle madár van, amit szemmel tartunk vagy figyelünk. Tehát a szag az itt van, csak hogy tavasszal elkezdünk egyre többet szellőztetni, egyre intenzívebben, egyre jobban érzi a lakosság ezt, így megnövekedtek az én felém jött jelzések is, és hát mostanára oda jutottunk, hogy tehát lépnünk kell mindenféleképpen. Polgármester úr szabadságon van, de mi ezt jeleztük felé többen is képviselők, hogy mi mindenféleképpen valamilyen formán szeretnénk fórumot csinálni a falu lakosságának. Mert az igaz, hogy nem sok jogkörünk van benne, hatáskörünk van benne, de az, hogy a falu hangját nem halljuk meg, azt nem engedhetjük meg magunknak. Megint megállunk? Nem. Na, de pont egy fermentlés-kamion, na, ilyen Pont sincs. jön egy fermentlés-kamion. Igen, mostanában nem jártak már. De most is, tehát vasárnap hordani kell Tehát hétköznap is, hétvégén is hordják a büdöset. Igen. Mint elhaladt mellettünk a szállító kamion, azt hiszem érezni lehetett. Ízelítőt kaptunk abból, hogy milyen is a bukéja ennek az anyagnak. Az elmúlt napokban olyan nagymértékű terhelés érkezett a faluba, ahogy többen rosszul lettek tőle, volt, aki egyenesen fulladt, érkezett hozzád ilyen jelzés. Igen, sajnos többektől is, tehát ez a folyamatos hányinger, de meg is érthető, tehát aki érzi ezt a szagot, meg tudja, az össze tudja hasonlítani. Faluról beszélünk, tehát a trágyaszag, meg az istáló szagot azért gyerekként mindannyian magunkba szívtuk, de tehát ennek az ammónia tartalma, vagy nem is tudom miért, ez egy sokkal büdösebb anyag. A hét elején már nagyon sok jelzés érkezett, terítés az még nincs. Mi várható akkor? Hát mi úgy tudtuk, hogy 9-én fog elindulni, mert azért nagyon sokan mocorognak a dologban, mert nagyon mindenkit zavar ez a téma, tehát lehet látni, hogy mindenki erről beszél. Egy pillanat. Igen, tehát mindenki erről beszél a faluban. Igen, tehát és így nagyon sok információ van. Aztán pénteken szóltak nekem, én még nem voltam itt, hogy na, akkor elkezdődött ténylegesen a terítés. Most megfordultunk a fény miatt, de tehát itt a falu felé van egy, most megmértem műholdas térképen 8 hektáros terület, ami ki lett terítve, de a szakhatás az már hét elején is itt volt, tehát simán a tározóktól is megvolt. Itt körülöttünk az összes terület a Sitarához tartozik, az összes terület tarló, tehát igazándiból ezekre a területekre lesz kijuttatva. Ez négyzetméterre mekkora? Vagy hektárra, bocsánat? Hát egy hektárra, nagyjából mértem be műholdon, mert nem tudom, hogy melyik táblatarló, melyik nem így fejből, de legalább 600 hektár van csak a falunak, tehát a laktanyától a falu felé eső részén. Tehát ez egy nagyon nagy terület. Most egy terítőgép van itt jelenleg, és 3 kamion, amely kiszolgálja ezt. Ha ennyi gép marad, akkor tényleg 2 hónapig fogják csak ezt a területet teríteni a jelenlegi tempóval, akkor nagyon sokáig fogunk szenvedni ettől a bűztől. De megint visszatérek az elejéhez, hogy ez mind feltételezés, majd meg fogom megint kapni a fórumon, hogy én álhíreket terjesztek, nem álhíreket terjesztünk, hanem amit hallunk, arról beszélünk, és szeretnénk, és azt kérjük, hogy ténylegesen, ahogy meg lett ígérve, tájékoztassanak minket. Biztos, hogy meg van tervezve, hogy milyen ütemben, melyik táblákat fogják teríteni. Ezt jó lenne, hogyha például tudnánk, és akkor tudnánk készülni. Hát nem lehet rá készülni, mert aki érezte, azt tudja, hogy erre nem lehet készülni. De hát muszáj ezt elviselni a mezőfalviaknak? Mint önkormányzati képviselő, mi a véleményed? Nem muszáj, semmiképp sem muszáj, és én egyértelműen úgy gondolom, hogy nekünk, mint megválasztott képviselőnknek kötelességünk odaállnunk, még hogyha egy teljesen reménytelen helyzetről lenne szó, akkor is nekünk a választóink mellé kell állnunk. Tehát ez nem lehet,
hogy lehet ez szépet. Ez nem lehet kérdés. Ezért kaptuk a felhatalmazásunkat, és ebben részt kell vennünk. Tetszik, nem tetszik, kellemetlen, nem kellemetlen, sajnos ezt csinálnunk kell, és megoldást kell rá találnunk, mert így nem lehet élni, az egyértelmű.